Te mit műveltél? Mit műveltetek itthon? Igen, itthon vagy hagyva egy kicsit, és már is kergetőztök? Párna a földön, pokrót széttúrva. Hogy áll ez a szőnyeg, fiam? Te meg, mint aki jól végezte dolgát, mi? Hát, hihetetlenek vagytok, gyerekeim. Na, igazítsad ezt csak meg? Úgy. Őrült kutyus. Őrült cuki, mi? Na, sziasztok, és üdv újra a csatornánkon. Én Noémi vagyok, ő pedig Reynard, és ez a videó rendhagyó módon nem angolul, hanem magyarul fog készülni. Ennek pedig az az egyszerű oka van, hogy ezt a videót egy brand támogatja. Társultunk a Cudi Future nevű naturkozmetikumokat forgalmazó céggel, akiknek a jó voltából ki fogjuk próbálni ezt a sprayt. Natur Cleaning kisállat szaksemlegesítő levendula olajjal. Azt mondja. Természetesen semlegesíti a kellemetlen szagokat, a kezelt felületet kellemes levendula illatúvá varázsolja. Ez tök jó egyébként, nagyon szeretem a levendulát, mindig szedek is, úgyhogy kedvelem az illatot. Alkalmas szőnyegek, kárpitok, textíliák, autókárpitok és kisállatkertecek kezelésére. Szuper! Akkor az autómat is egyből kitakarítjuk utána. Használat előtt felrázandó, permetezzük 20 cm-es távolságból az érintett felületre, és hagyjuk megszáradni. Makacs szagok esetén ismételjük meg a permetezést, akár mindennapi használatra, nem hagy foltot. Tök jó. Mindjárt ki is próbáljuk a sprayt, viszont még néhány információ, aminek utána néztem időközben. Amit erről a kis sprayről tudni kell, az az, hogy teljesen környezetbarát, állatkísérletmentes és totálisan vegán alapanyagokból készült, foszfát, klór és parabénmentes, illetve hipoallergén és színezékmentes is. Egy szóval 100%-ban organikus, ami azért nagyon jó, mert hogyha a kis kedvencünk érintkezik vele, ne adj Isten belenyal, akkor sem lesz semmi probléma, nem lesznek mellékhatások, teljesen kártalan az egész kis szerecske. Na de most próbáljuk is ki ezt a szuper állatbarát sprayt. Ray, kipróbáljuk? Büdös kutya vagy? Nem vagy te büdös kutya, ugye? Ó. Na lássuk, mit tud ez a kis szerecske. Azt mondja, hogy használat előtt rázzuk fel, és hogy körülbelül egy ilyen 20 centis távolságról permetezzük a felületeket vele. Aha. Amúgy ennek tényleg nagyon jó illata van. Fú, már is imádom. Na Destin, mikor volt utoljára szagmentesítve a kis váracskád? Különben én javasolnám, hogy először kicsi felületen teszteljétek. Nem azért, mert foltot hagy, azt már láttuk a fehér szőnyegemen, hogy abszolút semmi nyoma nincsen, hanem azért, mert bizonyos állatok, főleg a macskák érzékenyek lehetnek ismeretlen szagokra, és lehet, hogy nem lesz hajlandó a helyére menni, hogyha befolykáljuk ezzel a szerrel. Ugyanez igaz a macskaalomra is, úgyhogy akinek van kis állata, annak van abban tapasztalata, hogy milyen szerekkel tudja tisztítani, meg hogyan, hogy az ne zavarja a kis kedvencét. Szerencsére Destin egyáltalán nem érzékeny az ilyesmire, úgyhogy számomra remek kiegészítés lesz ez a kis spray a mindennapokban, mert egyébként tényleg nagyon kellemes illatot hagy maga után. Na nézd már ezt az elégedett cirmót, már vissza is feküdt a helyére. Látjátok, ennyire nem zavarja, hogy szanaszéjjel fújkáltam most az ő kis kastélyát. Ugye? Nem vagy te büdös cica, mondjad. Ó, elég volt a szereplésből? Na jól van. Reynard, mit gondolsz? Ideje van már egy napi sétának? Hogyha többet szeretnétek tudni a Cudi Future termékeiről, akkor kattintsatok a leírásban lévő linkre, ott mindent megtaláltok róla, és többek között ezt a kis sprayt is megvásárolhatjátok. Menjünk? Azt hiszem, ez egy határozott, igen. Jól van, jól van! Oké, menjünk! Gyerünk!
Innen tök szürke és vizes, de hát a kutyát meg kell sétáltatni. Őt szemmel láthatóan nem zavarja. Úgy a legnagyobb sárban és pocsolyában kell menni. Na, én pedig arra gondoltam, hogy amíg Reynard sétál, addig megválaszolok néhány gyakran ismételt kérdést, illetve adok néhány tippet, ami megkönnyíti az életemet, mint kis állattartó. Na lássuk is. Azt mondja, milyen kutya Reynard? Nos, kérlek szépen, Reynard egy pomerániai törpespicc. Hány éves? 2, illetve inkább 2,5. Miért választottad ezt a fajtát? Na hát ez egy jó kérdés, igazából egy csomó másik fajta is benne volt a kalapban, aztán végül is azért a pomerániaira esett a választásunk, amellett, mert nagyon kedvelem a fajtát, és már régóta szerettem volna, mert nagyon sokat utazok, és szempont volt, hogy mondjuk, hogyha úton vagyunk, akkor adott esetben mondjuk egy repülőre is fel tudjuk őt vinni, illetve kutyabarát szállást is könnyebb talán találni egy ilyen kisebb testű kutyával, bár egyébként elég gyakran megyünk más kutyás ismerősökkel, akiknek meg nagy kutyájuk van, és addig nem volt nagyon problémánk ebből a szempontból. Mi a kedvenc kajája, illetve mi a kedvenc jutalomfalata? Hát kedvenc kaja az hússal általában, és jutalomfalatból is az ilyen 100% hús, illetve szárított hús típusú jutalomfalatokat kedveli, úgyhogy általában ilyen szárított kacsát, meg nyulat szokott kapni, illetve hogyha találunk úgy, akkor akár ilyen marha jerkit is. Időközben azért rajta kell tartanom a szememet, hogy minden oké legyen. Nagyon gyakran teszitek fel azt a kérdést, hogy drága volt-e? Nos igen, a pomerániai spitz az alapvetően egy drága fajta, főleg Magyarországon, mert elég ritka, úgyhogy igen. Fontos megjegyezni, hogy igen, lehet találni ilyen online hirdetésekben, különböző oldalakon olcsóbban is spitzet. Az én tapasztalataim szerint 10-ből 9 esetben az így vásárolt kutyák azok a 3 kilós kis pomi helyett inkább ilyen 15-20 kilós spitz kutyákká cseperednek fel, úgyhogy én azt javasolnám, hogy legyetek nagyon óvatosak az ilyen hirdetett kutyusokkal. Ez a világ legboldogabb kutyája. Ugye, semmi sem szegheti kedved. Ray teljesen szerelmes lett. Ray. Kati, de jó. Szia, Kati! Hát nagyon szép ábrázatod van. Szia! Jól tartod magad, Kati. Lehet veled találkozni? Hát, annyian kéritek, hogy lassan fogunk szervezni valami közönségtalálkozót. Abban nem vagyok biztos, hogy még idén, hiszen mindjárt december és karácsony. Nem tudom, pár hónapon belül összehozzuk, jó? Szintén nagyon gyakori kérdés, gyakran fésülöm? Minden nap fésülöm? Nem, egyáltalán nem. A nyári hónapokban egy picit gyakrabban, de ez azt jelenti, hogy mondjuk 2 heti rendszerességgel, de ott is csak azért, hogy azt a sűrű ajszőrcetet, amit ilyenkor kihullad, azt kifésüljem neki. Egyébként pedig abszolút nem igényel fésülést a szőre. Most jelenlegi állapotában, ahogy látjátok, szerintem ez több mint 2 hónapja nem volt fésülve, úgyhogy nem, abszolút nem igényel sok törődést. Szintén gyakran kérdezitek, hogy viszem-e kozmetikushoz. Ray soha életében nem járt még kozmetikusnál, nem kell vágni a szőrét, neki nem haja van, hanem egy dupla rétegű szőrzete, úgyhogy ilyen problémáim nincsenek. Szoktátok kérdezni, hogy mennyit sétálunk egy nap és hányszor?
Reynard átlagosan 3-szor sétál egy nap, az is lehet, hogy többször, az is lehet, hogy kevesebbszer. Ő egy munkába járós kutya, jön velem az irodába, úgyhogy reggel akkor sétál, amikor megyünk, illetve hogyha kimegyek napközben, akkor általában viszem magammal, úgyhogy olyankor napközben is van lehetősége kimenni, mondjuk egy ebédszünetben. Utána délután sétál, mikor jövünk hazafele, és este sétál egy hosszabbat, amikor legalább 1 órát, de általában 1,5 órát lent szoktunk lenni. Ilyenkor találkozunk a többi kutyással is, és akkor ilyenkor nagy bandázás van a parkban. Na és akkor a legjobb kérés, azt kérte valaki, hogy mondjak 3 tippet, ami nagyon megkönnyíti az életemet így kis állattartóként. Nos, a 3 tippem az lenne, hogy szerezz be egy robotporszívót. Hihetetlenül nagy segítség, főleg a nyári hónapokban. És ne gondolj erre úgy, mint egy hű de haj, de nagyon drága befektetés, hiszen évekre veszed, és tényleg eszméletlen sokat segít az, hogy mondjuk nyáron minden nap csak be kell kapcsolni, az ott körbe megy, te közben tudod a mindennapi dolgaidat intézni. Úgyhogy imádom, az volt az egyik legjobb befektetés, mint kis állattartó számomra. Akkor második tippként mondanám, hogyha van szőnyeged, akkor az mindenképpen valamilyen rongy vagy szövött szőnyeg legyen, amit tudsz mosógépben mosni. Szintén elképesztő nagy segítség számomra. A kisebb szőnyeget otthon kimosom, nem tudom, hetente, 2 hetente, a nagyobbat pedig elviszem mosodába, és akkor ott nagy mosógépnek a dobjába beteszem. És hát harmadik tippként, nem is tudom, mondjuk egy kifejezetten cicás tippet hoznék nektek. Én kristály macskaalmot használok, és számomra eszméletlenül bevált. Sokkal jobban semlegesíti a szagokat, mint minden egyéb másfajta macskaalom. Igen, kihordja ezt is a cica, meg rátapad a mancsára, de mindegyik másik is, viszont összehasonlíthatatlanul jobb tényleg a szagelnyelő képessége, illetve az, hogy milyen rendszerességgel kell takarítani és cserélni az egészet. Úgyhogy igen, a kristályos macskaalom az egy kicsit drágább, hát ennek megvan az oka, és higgyétek el, én már csak azt használom, és soha nem cserélném vissza a régire. Úgyhogy ja, ez lenne a 3 tippem. Reynard, mehetünk haza? Mehetünk? Azt nem kérem, köszi. Ne is hozd ide. Lassan ránk sötétedik, úgyhogy ez a videó ez ennyi volt mára. Remélem, hogy tetszett nektek, hogyha tetszett, akkor mindenképpen hagyjatok egy lájkot nekünk. Hogyha vannak további kérdéseitek, akkor azt hagyjátok meg egy kommentben, és a következő videóban megválaszoljuk majd őket. Illetve, hogyha újak vagytok itt nálunk, akkor légy iratkozzatok fel. Rendszeresen töltünk fel tartalmakat, úgyhogy hamarosan újra látjuk egymást a következő videóban. Mua.